a mai meditáció során azon fogunk dolgozni, hogy megteremtsük álmaink életét. A legtöbben ugyanis nem azt az életet éljük, amire igazán vágyunk, vagy amitől igazán boldogok lennénk. De vajon miért? Talán túl sok a félelem, a hitetlenség, a problémáktól való rettegés odabent, ami romba dönti a legszebb teremtésünket is. Ma azonban egy olyan különleges utazásra hívlak, amely a Föld magas rezgésű energiacsakrái felett vezet majd át minket. Bár a vélemények sok esetben eltérőek arra vonatkozóan, hogy mely helyeken vannak a Föld csakrái, de most nem az a lényeg, hanem az, amit a meditációból energetikailag beépítünk. Minden egyes állomáson megállunk, és feltöltekezünk tiszta fénnyel és égi energiával. Utunk során elengedünk minden rosszat, ami visszatart, ami akadályoz, ami nem engedi szárnyalni a lelkünket. Élményekkel, szeretettel, álmokkal töltődünk fel, és végtelen hittel, ami sosem fogy ki belőlünk eztán. Az út végére egyikünk sem lesz már a régi, hisz magasabb rezgés szintre kerülünk, ami egyfajta megvilágosodást, vagyis új látásmódot ajándékoz nekünk. Itt az idő, hogy megtanuljunk úgy élni, hogy ne a problémákra és a félelmeinkre koncentráljunk, hanem mindarra a szépre és jóra, ami ránk vár. Most azonban arra kérlek, hogy keress magadnak egy nyugodt helyet, feküdj le kényelmesen egy ágyra, és tégy a fejed alá egy puha párnát. Takarózz be, ha jól esik. Hunyd le a szemed, és zárd ki a külvilág zajait. Most ne gondolkodj. Ne figyelj semmi másra, csak saját magadra. Tudatosítsd magadban, hogy békében, biztonságban vagy. A tested egyre jobban ellazul. Nyugalom és harmónia járja át minden sejtedet. A végtagjaid egyre könnyedebbnek tűnnek. Kellemesen elernyedsz. Érzed, mintha kissé elálmosodnál. Arra kérlek, hogy védj egy jó mély lélegzetet, majd fújd ki a levegőt. Még egy jó nagy levegő, majd fújd ki. És arra kérlek, hogy kezdj el egyenletesen lélegezni, és csak a légzésedre figyelj. Minden lélegzetvétellel
nyugalmat, békét és szeretetet hívsz magadba. Minden kilégzéssel elengeded a félelmeket, a rossz gondolatokat és érzéseket. Érzed, ahogy megpihen a tested. Elernyednek az izmaid, és csak önmagadra figyelsz. Kész vagy az utazásra. Csak el kell indulnod az álmod hívó hangján. A tested egyre könnyebb, mintha nem nyomódna ugyanolyan súllyal az ágyba, mint eddig. Ez az érzés egyre erősödik. Te pedig úgy érzed, hogy lassan felemelkedsz. Már nem is érsz a kárpithoz. Szinte könnyedén lebegsz. Könnyű vagy, akár egy túlpihe. És érzed, hogy oda tudsz repülni, ahová csak szeretnél. Egyre emelkedsz. Már felülről látod az ágyad, majd a szobád, majd ahogy feljebb haladsz, már a házat látod a magasból. Nincsenek körülötted határok. A tested, mintha fényből lenne. Bármin áthatolsz. Bárhová eljutsz. Egy szempillantás alatt. Ám anélkül, hogy gondolkodnod kéne, már repülsz. A lelked ismeri a szíved legtitkosabb vágyát, az úti célt, amire most szükséged van. Csak erre felé tartasz. A hófehér felhőpaplanok vaskos tejszín habokként vesznek körül, amelyeken áthatolva érzed a hűvös illatukat és a levegő sejmességét. Érzed azt is, hogy messzire, nagyon messzire mész. Egy másik kontinensre. A felhők közül az első, amit meglátsz, a hófehér csillogás. Égig érő hegy magasodik eléd. Tetején akár a porcukor, vastag fehér hópaplan, amelyen meg-megcsillan a nap. Alant délcek, bércek és mély völgyek. Körös körül meseszép fenyőerdő. Az Egyesült Államokban, Kaliforniában, a Shasta hegyen jársz, a földünk gyökércsakrája felett. Ahogy ez tudatosodik benned, látod, hogy a napkorong lassan aranyvörösbe fordul át, majd tűzpirossá válik, és fénye pirosra festi a fehér hóborította hegyeket. A látvány lélegzet elállító. Nem győzöl elmerülni benne. Lassan leereszkedsz a hegycsúcs tetejére, és mosolyogva konstatálod, hogy ez a vörös fény
téged is beborít. Érzed a simogató melegét, ahogy átjárja a tested és feltölt, különösen a keresztcsontod tájékán. Valóságos égi erő, erős gyógyító energia ez, amit régóta szomjazott minden egyes sejted. A lelkedet elárasztja a biztonság érzése. Biztos lábbal állsz a földön. Olyannyira, hogy amikor lenézel, látod, hogy fénylő energiaszálak nyúlnak ki a lábadon át a talajba, és mély gyökeret eresztenek. Furcsa mód, a föld alatt is látod ezeknek az útját, ahogy eljutnak a magig, és ott összekapcsolódnak földanyával. Érzed az erőt, a vitalitást, ami átjár most téged. Érzed, hogy bármi is történik a világban, te biztonságban vagy. Érzed az alhasadban, a vörös fény keltette meleget. Érzed, ahogy feltölt, megerősít téged. A szavak akaratlanul jönnek az ajkadra. Ismételd utánam, kérlek. Én irányítom az életemet. Magabiztos és stabil vagyok. Bátran kezdek minden új dologba. Életem sikeres és boldog. Egészséges vagyok, tele energiával. Megkapok mindent, amire vágyom. Szeretetben, bőségben élem minden napjaimat. Megérdemlem a jólétet. Tanulékony vagyok, örömmel fogadom az új dolgokat. Én vagyok a bőség és jólét megtestesítője. Biztonságban vagyok. Végy egy jó mély lélegzetet, kérlek, és lassan fújd ki a levegőt. Amint kimondod a megerősítéseket, érzed, hogy beteljesítetted itt a küldetésedet. Lassan emelkedsz fel a földről, majd könnyedén szállni kezdesz. Rutinosan nyújtod ki a kezed, és szállsz, mintha mindig is így közlekednél. Élvezed ezt a fajta szabadságot, a könnyedséget, az asztráltested ismerős mi voltát. Aztán lassan ereszkedni kezdesz. A föld szakrális csakrájához, a Titicaca-tó partjára érkezel, amely most narancssárga fényben fürdik. A felkelő nap fénye színezi ilyenre, ám a környező hegyek, de még a tóparti virágok is narancsszínűnek tűnnek. A tó vizén halászok eveznek, a faladikok könnyedén szelik a szelíd hullámokat. Álomszerű látvány, amit áhítattal nézel.
a parton hosszú ruhát viselő nők és gyermekek sétálnak. Mindannyian narancsos árnyalatú ruhákat és kendőket viselnek. Bolíviai népviselet ez, amelyet színes gyöngyök díszítenek. Érzed a helyből áradó tiszta energiát, amit az alhasad úgy szív magába, akár az itatós papírra tintát. Miközben nézed a parton összesereglett embereket, meghallod a muzsikát, amely a házak közül egy piactér felől száll feléd. Az ütemes dobritmust húros hangszerek kísérik, és a dallamra a nők lassan táncolni kezdenek. Csak nézed a csípőjük ringását, a hosszú hajukat, ami a derekukat verdesi. Finom bőrükön és sugárzó mosolyukon meg-megcsillan a napfénye. Férfiak lépnek elő a tömegből, és táncolni kezdenek a nőkkel. Gyönyörű összhangban van minden egyes mozdulatuk. Az önkifejezés és a kreativitás kézzel fogható a koreográfiában, ami oly magától értetődő, mintha maga az anya természet komponálta volna. Ez maga a világot mozgató ellentétek találkozási pontja, amely az élvezetekhez és a szexualitáshoz való viszonyunkért felel, a férfi-női energiák egyensúlyára hat. Érzed, ahogy a táncoló párok okozta tűz és a hely lüktető energiája egyenesen beléd száll és eltölt, gyógyít, felemel téged. Lehunyod a szemed, és elsuttogod a megerősítést, miközben befogadod a tisztító fényt. Elfogadom, becsülöm, és szeretem magam. Értékes, egyedi ember vagyok. Örömmel fogadom életem minden percét. Remek ötleteim vannak. Kreatív vagyok. Elfogadom az érzéseimet. Érzelmeim egészségesek és kiegyensúlyozottak. Tisztelem a testemet, szeretettel bánok vele. Egészséges vagyok. Szeretek nő, vagy szeretek férfi lenni. Értékelem a testem, amely lelkemnek otthont ad. Kényelmesen és otthonosan érzem magam a testemben. Nyitott vagyok arra, hogy szeressem és élvezzem a testemet. Az élvezet és a szexualitás része az életemnek. Megengedem a szeretet és az érzékiség szabad áramlását az életemben. A testem úgy tökéletes, ahogy van. Szeretem a testem. Szeretem magam. Egész lényem
tökéletes boldogságban és harmóniában van. Végy egy jó mély lélegzetet, és fújt ki a levegőt, és már érzed is, hogy elégedetten emelkedsz a magasba, és bár messze-messze szállsz, még mindig a füledben hallod az egzotikus dobok hangját. Ahogy a felhők felett szállsz, érzed a nap simogató melegét, ahogy körbe ragyog, felmelegít téged. Napsárgának tűnik a bőröd odafent, és ragyogónak, pedig csak fényből van. De te pontosan tudod, hogy miért van így. A napfonat csakra fölé érkezel, Ausztrália területére. Ereszkedni kezdesz, ám közben képek árasztják el a lelkedet. Látod magad, ahogy a világgal küzdesz, sokszor önmagaddal is. Látod az itt élő emberek felett eljáró időt, évezredek peregnek le néhány másodperc alatt a szemeid előtt. Ismered már a valaha itt élt őslakosok minden titkát, a telepátiát, amivel hatalmas távolságokból is megértették, meghallották egymást. Érzed a harmóniát, amely vonz akár a mágnes. Érzed Uluru, a homokkősziklatömb energiáját, ami feléd árad és beléd száll. A föld napfonat csakrája gyógyít, fénnyel tölti meg az asztrál testedet. Hálát érzel, így ösztönösen, imára kulcsolod a kezed, és kimondod, amit a lelked ki akar mondatni veled. Erős és magabiztos vagyok. Elismerem és értékelem a bennem rejlő erőt. Számomra bármi lehetséges. Boldogság és béke van bennem. Feltételek nélkül elfogadom magam. Büszke vagyok magamra. Észreveszem a bennem rejlő jóságot, szeretetet. Tudom, hogy mi a legjobb nekem. Erős és céltudatos vagyok. Bízom a megérzéseimben. Értékelem magam. Pontosan tudom, hogy mi a legjobb számomra. Határozott és stabil vagyok, telve önbizalommal. Teljes mértékben én irányítom az életem. Felelősséget vállalok a tetteimért. Békében vagyok önmagammal. Élvezem az életet. Végy egy jó mély lélegzetet, kérlek, és fújd ki a levegőt. Szavaid még visszhangzanak a szikla falain, amikor újra a magasba emelkedsz, és repülsz tovább, egyenesen arra, amerre a szíved visz a szelek szárnyán.
ahogy a felhők felett suhansz, ismerős illatokat érzel, ismerős színeket, fényeket látsz. Magyarország felett szállsz, és már tudod, hogy hová tartasz. Dobogókőnél, a föld szívcsakrája felett ereszkedsz le. A mese szépen zöldellő, pilisi erdő közepén. Ameddig a szem ellát, mindenütt zöldet látsz. Fák, bokrok, sejmes fűszálak, vidám mohapárnák és páfrányok, cserjék, réti virágok mosolyognak rád. Érzed, ahogy a szíved megnyílik, hogy be tudjad fogadni azt a sok életerőt, amit ez a hely áraszt magából. Kellemesen bizsereg a melkasod tájéka, ahogy feltölt a szívcsakrából érkező energia. Kiállsz a kilátó szélére, és kitárod a karod. Mélyen magadba szívod a friss levegőt, és gondolatban összekapcsolódsz földanyával. Érzed, hogy amint létrejön a kapcsolat, egy ritmusra dobban a szívetek. Lényed tökéletesen kapcsolódik a természethez. A lelkedet elárasztja az elfogadás és a feltétel nélküli szeretet. Mélyen beszívod, majd kifújod a levegőt, újra meg újra. Minden egyes kifújással érzed, hogy tisztábbá válsz, hogy magad mögött hagyod a félelmeidet, a fájdalmaidat, az aggodalmaidat és a szorongásodat. Mosolyogva mondod ki a megerősítéseidet. Feltételek nélkül szeretem magam. Megérdemlem a szeretetet és a szerelmet. Nyitott vagyok a szeretet befogadására. Kiegyensúlyozott, békés életet élek. Harmóniában élek embertársaimmal. Életem áldott. A szívem tele van örömmel és hálával. Pozitív és magabiztos vagyok. A jelen pillanatban élek. Felismerem minden perc szépségét. Elfogadom a szeretetet. Használom az öngyógyító képességeimet. Képes vagyok bármire. A szívemre hallgatok. Én magam vagyok a szeretet. Majd arra kérlek, hogy vigy egy jó mély lélegzetet, és fújd ki a levegőt. És amikor megfordulsz, látod, hogy a szeretteid mind ott vannak mögötted. Ők is eljöttek, hogy veled együtt részesüljenek az égi áldásban, a tiszta energiában. Érzed, hogy milyen őszintén, mély zavartalanul árad közöttetek a szeretet. Csak lélegezz jó mélyen.
de utat vár rád. Ezért megöleled őket. Búcsút intesz. Majd a fák közé sétálsz. És lassan felemelkedsz, hogy tovább szállj. Könnyebb vagy, mint az utad elején. Most látod, hogy egyre fényesebb vagy, egyre tisztább. Ahogy szép sorban haladsz, a föld energiavonalain, a fénypompás csakrák mentén. Csak szállsz tovább. És lassan újra ereszkedni kezdesz. Itt nincsenek felhők, csak átütő meleg, szikrázó napfény. Tengernyi homok és babakék végtelen ég. A torokcsakra magasságában, Jeruzsálemben jársz. A szent földre lépve, lelki szemeid előtt látod a letűnt korok képeit, az isteni csodákat, hallod Jézus tanítását, és a torkodban érzed az igazmondás ajándékát. Érzed, hogy ez a hely megsokszorozza ezt az erőt, a hangod, a kommunikációt, miközben átjárja a lényedet, az isteni szeretet. Halványkék köpenyes nőket látsz, akik kenyeres kosarat visznek a falu felé. A kelme kékje egybeolvad a hegyek mögött feltűnő éggel, és olyan érzésed támad, mintha a kék fény egyenletesen lüktetve átjárna téged. Érzed, hogy mennyi kimondatlan szó hagyja el a tested minden egyes lélegzetvétellel, ahogyan azt is, miként erősödik meg a hangod, amelyet oly sokszor féltél használni. Most azonban arra kérlek, hogy hangosan mondd ki a megerősítéseket. Mindig, minden körülmények között őszinte vagyok magamhoz. Kimondom az igazságomat. Fontos a hangom és a véleményem. Könnyedén fejezem ki magam. Szeretem a saját hangomat. Az igazat mondom. Kiváló beszédkészséggel rendelkezem. Kiváló és hatékony előadó vagyok. Meghallgatok másokat. Bízom magamban, bízom másokban is. Hiteles életet élek. Fontos vagyok. Minden körülmények között hű maradok önmagamhoz. Bátor vagyok. Majd veszel egy jó mély lélegzetet, és lassan kifújod a levegőt. Mosolyogva nézel körül. Tényleg bátor vagy. Bátrabb, mint valaha. És boldog, hittel teli, energikus. Hálásan intesz búcsút a szent helynek, és lassan emelkedni kezdesz. Újra repülsz, a szelek szárnya vidáman vesz a hátára, hogy eljutasson a következő állomásig.
rövid idő után lassan ereszkedni kezdesz. A föld homlok csakrájához érkezel, Angliába, a Stonehenge közelébe. Az ég viharos búzakék, a fű hihetetlenül zöld, és olyan finom, friss a levegő, hogy nem győzöd magadba szívni. Ahogy a talpad a földet érinti, egyé válsz a hely energiájával. Évszázadok bölcsessége, szellemisége és intellektusa fut át rajtad. A gondolataid összekapcsolódnak a kommunális tudat minden ide vonatkozó emlékével és érzésével. Magadénak érzed a tisztán látást és a tudatosságot, amit ez a hely tanít, és aminek az energiáját feléd sugározza. Csak hunyd le a szemed, kérlek. Érzed, hogy indigókék fény vesz körbe. A hatodik érzéked megerősödik. Meditatív képességeid előbukkannak a mélyből. Mindig is ott voltak, csak talán sosem hallgattál rájuk. Mindig erősebb volt a félelem, a kételj hangja a sajátodénál. De már tudod, hogy többé ez nem lesz így. Ettől kezdve gondolataid világosak, és rendezettek lesznek. Veszel egy jó mély lélegzetet, és hálásan mondod el a megerősítéseidet. Tisztán látom, ami engem körbevesz. Hiszek a megérzéseimben. Életem célja világos és látható számomra. Nyitott vagyok új élményekre. Képzelő erőm élénk. Őszinte és hiteles vagyok. Képes vagyok minden helyzetben meglátni az igazságot. Magabiztos vagyok. Elmém nyitott, gondolataim tiszták. Minden kérdésemre megtalálom a választ magamban. Tökéletes összhangban vagyok a felsőbb énemmel. Tudom, hogy jó úton haladok. Intuícióm mindig elvezet oda, ahová mennem kell. A jelen pillanatban élek. Az életem tele van lehetőségekkel, és én meglátom ezeket. Feltételek nélkül szeretem, és elfogadom magam. Veszel egy jó mély lélegzetet, és kifújod a levegőt. Majd pillekönnyű szellőként emelkedsz ismét a magasba, és izgatottan repülsz utolsó úti célod felé. Csak úgy süvítesz a felhők között, imádod a repülés és a gyógyulás, a felemelkedés élményét. Talán ismerős a táj, ami felé szállsz.
a Föld korona csakrája felé, Tibetbe. Egy gyönyörű hegy felett állsz meg. Rendkívül különleges látvány. A hegy egyszerre ezüstös lila, szivárvány, fehér és arany. Csúcsa, amelyen megállsz, valóban egybeér az éggel. A felhőktől alig látni, hol van az ég, és hol van a Föld, hisze kettő egy és ugyanaz ezen a ponton. A csúcson vastag hópaplan csillog, a levegő hűvös, finom, már-már nem evilági. A spiritualitás ereje szinte melbevág. Érzed a hely, semmihez sem fogható, erős energiáját. A füledben hallod visszhangzani Buddha tanításait. A szerzetesek hegyek között elsuttogott imáit. Érzed a füstölök illatát, hallod az apró harangok kongását, látod a milliónyi meggyújtott gyertyát. A hit, az emelkedett gondolatok, az egyetemes tudatosság központjában állsz, lelkedet béke, elfogadás, megnyugvás és hála árasztja el. Ahogy a hely energiája áramlik beléd, hirtelen megérted a nirvána fogalmát. A szabadság semmihez sem fogható érzését. Felelősséget vállalsz már az életedért. Bízol a megérzéseidben és a belső hangodban. Érzed, hogy nem csak a hegy, de te is összekapcsolódsz az éggel, a korona csakrádon keresztül. Megnyílsz a magasabb tudatosság felé, de közben erős gyökerekkel kapcsolódsz a Földhöz is. Megszületik benned az egyensúly. A benned lévő fény tetőzik. Asztráltested úgy ragyog, mint abban a pillanatban, amikor odafent eldöntötted, hogy leszületsz ide, az új megtestesülésedben, amikor még hibátlan voltál és hittel teli. Most ugyanabba az állapotba kerültél. Energia csakráid csordultig teltek éltető fénnyel, égi energiával. Veszel egy jó mély lélegzetet, és meghatottan mondod ki az utolsó megerősítéseket, hálát adva ezzel az égieknek. A világban és bennem is tökéletes rend van. Harmóniában vagyok az univerzummal. Erős kapcsolódást érzek a természettel. Megélem az élet minden pillanatát. Nyugodt vagyok, békés vagyok. Belső bölcsességem vezérel az élet minden pillanatában. Hálás és áldott vagyok. Tökéletesen egészséges vagyok. Fizikai testem és lelkem harmóniában vannak. Képes vagyok meggyógyítani magam.
erős kapcsolódást érzek felsőbb énemmel. Képes vagyok bármire. Maga vagyok a tudatosság. Én egy örökké létező, szabad szellem vagyok, isteni energia. Különleges, egyedi vagyok, végtelen és határtalan. Boldog, teljes és kiegyensúlyozott vagyok. Szeretetet sugárzok mindenkire, akivel találkozom életem során. Én magam vagyok a szeretet. Veszel egy jó mély lélegzetet, és jó erősen kifújod a levegőt. Még egy jó nagy levegő, és miközben kifújod, már érzed, hogy megemelkedsz, és elmerülsz a téged körbevevő isteni szeretet fényében. Nem érzel semmi mást, csak végtelen szeretetet és békét, ami átjárja minden egyes sejtedet. Csak lélegzel nyugodtan, békésen. És lassan, mintha ereszkednél. Érzed, hogy a tested alatt újra ott van a saját ágyad. Elkezded érezni a végtagjaid súlyát. Hallod a légvételed és a szívverésed hangját. Mélyen teleszívod a tüdőd levegővel, majd lassan kifújod. És érzed, hogy mennyire jól vagy, milyen remekül érzed magad, hogy egy új élet vár rád, új energiákkal, új tervekkel. És szép lassan tudatosítod magad a testedben. Visszahívod a figyelmedet is teljesen. Kicsit megmozgatod a karjaidat, a lábaidat, a nyakadat. És ha úgy érzed, hogy még pihenned kell, egy kicsit tedd meg. De ha készen állsz rá, kinyithatod a szemed. Megérkeztél.